Sziasztok gyerekek! Van egy nagyon kedves levelező partnerem, a Juli, akivel már nem sokára 10 éve levelezünk, és nagyon sok témában eszmét cseréltünk már, noha nem mindenben gondolkodunk párhuzamosan, vagy egy irányban. És valahogy valamilyen téma kapcsán szóba került a kegyelem témája, és azt írta a levele végére, hogy ha ő halálra ítélt lenne, akkor örülne, hogy kegyelmet kapna, de igazából ő jobban szeret megérdemelni dolgokat, és megérdemelten kapni dolgokat. És úgy belém nyilalt a felismerés, hogy bizony a kegyelem fogalma, mármint amit mi értünk a kegyelem alatt, az tulajdonképpen ellentétes, és nincs összhangban azzal, hogy mindennek meg kell fizetni az árát. És az, hogy mindennek meg kell fizetni az árát, az egy őrületesen nyugtató és igazságos gondolat, mert az ember azt mondja, hogy akkor érzem azt, hogy a nap mindenkire egyformán süt, hogyha igazságos, hogyha nem lehet elsporolni semmit, hiszen hogyha bárkinek bármilyen kellemetlenséget egy kézmozdulattal el lehet törölni, már pedig a kegyelem intézménye ezt feltételezi, akkor miért nem tenné meg a mi közös atyát, aki mindnyájunknak az atya, hogyha ő neki csak ennyibe kerülne, hogy mindenkinek az összes szenvedése eltörlődjön, akkor miért nem teszi meg? És ugye van, aki ezen fölháborodnak, hogy Istent nem lehet számon kérni. Számon kérni persze, hogy nem lehet, de gondolkodni lehet, és az embernek lehetnek természetes, ösztönös igazságérzete és ösztönös tiltakozásai bizonyos elméletek ellen. Mert ugye a kegyelem az azt jelenti, hogy valakit, csúnya kifejezés, de ezt kell mondani, kénye kedvére előnyben részesít, tehermentesít a Jóisten, míg a többit meghagyja robotolni, és ezt a gondolatot erősíti az emberben az a példabeszéd is, ahol ugye akik reggel elkezdtek a szőlőbe dolgozni, azok ugyanannyit kaptak fizetést, mint akik ugye a munkaidő vége előtt 2 órával odáson fordáltak, és akkor aki reggel óta dolgozott, akkor én reggel óta dolgoztam, akkor hol itt az igazság? Persze, ez szőlős gazda mindenkinek annyit fizet, amennyit akar, és hogyha valakivel reggel megállapodott, tegyük fel, mint 5000 forint munkabérben, akkor ő megkapta azt, amiben megállapodtak, és akkor aki az utolsó 2 órába megy oda, akkor, és az 5000 forintot kap, az meg az ő dolga. Tehát az ember mindig a saját fizetésével foglalkozzon, azzal, hogy ő megkapja-e azt, ami neki jár. Sose szerettem a munkahelyen sem a mások fizetésével foglalkozni. Mert nem jó irányba vezet az emberben, önkéntelenül irítséget kelt, és akkor aztán az embernek sosem lesz nyugta, és elégedetlen lesz. Na most a kegyelem és az igazságosság az látszatra ugye ellentétes, ütközik egymással, és nem lehet őket kibékíteni, hiszen vagy van kegyelem, és akkor bárkinek bármennyi terhét eltörölheti a Jóisten, fölsöpörheti, vagy fölsöpörtetheti előtte az utat, míg a másik 20 méter alól meg bugdácsol a nehéz göröngyökön, és csupa vér a lába. És az ember azt mondja, hát hogyan és miért. És én bennem az a gondolat alakult ki, hogy létezik kegyelem, és létezik könnyítés, és létezik tehermentesítés, de mindenkinek meg kell fizetni mindenért az árat. Mindenkinek. Pontosan azért, mivel az ember szívébe ösztönösen bele van írva, hogy az az enyém igazán, amiért én megszenvedtem, amiért én megdolgoztam.
van is egy olyan mondás, hogy ebből szerzett jószág ebből vészel, vagy pedig az angol azt mondja, easy come, easy go. Ugye egészen másképp adja ki az ember azt a fizetést, amiért megdolgozott, mint azt a fizetést, amit segélyként kapott, vagy jutalomként, vagy pedig csak úgy valahogyan hozzá került. Tehát az emberi lélekben ez bele van írva, átmenetileg lehet egy könnyítés, az, hogy Jóisten nem engedi ránk rögtön könyörtelenül a tettünknek a következményeit, hanem mondjuk több részletre elosztja, mert ő azt úgy tartja jónak, és ez nagyon jó, és nagyon jó, hogy van az isteni kegyelem, ez a Jóistennek a bölcsessége, de a Jóisten nem egy szeszélyes, kiszámíthatatlan és részlehajló Isten, legalábbis az én Istenem, mert ugye 6 milliárd Isten van mindenkinek, csak egy Isten képe lehet. Istenről a legtöbb, amit elmondhatunk, hogy van. Sziasztok, gyerekek!